Mit tegyünk, ha 100 lábúak, pókok, fülbemászók, 1000 lábúak, fatetvek, ágyipoloskák, ezüstös pikkelyük, csótányok, apró bogarak és más hüllők vannak otthon? Ilyenkor csak itt-ott kell permetezni. Csak egyszer permetezzünk, és láthatjuk, ahogy a rovarok elpusztulnak. Nem kell üldöznünk a rovarokat és permetezni, és nem kell keményen dolgoznunk a rovarfészek megtalálásán sem. Több mint 30 fajta kártevőt lehet egyszerre elpusztítani. Nyáron szinte nincsenek rovarok a házban. Ez a rovarírtó spré. Előre kell permetezni azokra a helyekre, ahol gyakran jelennek meg rovarok. Ha egy bogár elájul, az egész folyamat elpusztul. A lényeg az, hogy színtelen és szaktalan, és anyák, csecsemők és idősek is használhatják. Ha egy pillanatig is habozik a rovarok írtásával, a rovarok fészket építenek. Cselekedjünk gyorsan. Hű, mennyi csótány van! Az összes csótányt el lehet pusztítani egyetlen éjszaka alatt. Ha egy csótány kiszökik, az engem fog zavarni.